Ma, amikor a legtöbb ember már városias életformát él és állattal legfeljebb házi kedvencként találkozik, muszáj különféle oktatásokon megismertetni őket a haszonállatokkal és az állattartással. Ráadásul úgy kell ezt megtenni, hogy ne legyen se unalmas, se félelmetes, és az emberek megértsék, az állatok szeretnek úgy élni, ahogyan tartják őket, és van például olyan jószág, ami szívesebben heverészik az istállóban ahelyett, hogy a legelőn nyargalászna. Ilyen volt Kaposváron a hazai állattartás genetikai sokszínűségét bemutató program is. Az volt a cél, hogy valóban ne csak bemutassuk, hanem meg is magyarázzuk, hogy mit akarunk mi állattenyésztők a szarvasmarha állománnyal, de hát nyilván a többi állatfajjal is. És értsék meg, hogy alapvetően azért teszünk mindent, hogy a fogyasztó, önök, mi jól érezzük magunkat. Legyen elegendő élelmiszer, jó minőségű élelmiszer, és ezekkel garantáltan és biztonsággal tudjuk ellátni önmagunkat, családjainkat, környezetünket, netán még üzletet is tudjunk belecsinálni, hiszen a világ is élelmiszerre alapulzik, és hát ezt részben mi ki tudjuk elégíteni, ne csak a belföldre, hanem ha kell a külföldre is. Kell egyfajta biztonságot sugallni, hogy ez a munka, ami folyik a nemesítésben, ez nem a mi szórakozásunk. Ez nem azért van, hogy olyat csináljunk, ami még eddig nem volt, hanem olyat, ami nekünk, minnyájunknak jó. Mennyire jó a nemesítés vagy a tenyésztés az állatoknak? Hát ez mindig vita, mert tulajdonképpen a ma az állatetika olyan erős emóciókat kelt az emberekben, különösen azóta, mióta, hogy úgy mondjam, hát ilyen házi állatokat, kutyát, macskát, egeret tartanak, tehát egyfajta más kapcsolat van ma a városi ember és az állat között, mint valamikor. Nagyon nehéz ezt, hogy úgy mondjam, ennek ellenérveket felsorakoztatni, de én azért azt tudom mondani, hogy a haszonállat azért alapvetően benne van a nevében, az a dolga, hogy azért tartjuk, hogy számunkra hasznot hozzon. Természetesen szigorú szabályokkal, ami azt jelenti, hogy nem kínozhatjuk, nem gyötörhetjük, semmi olyan fölösleges mondjuk, behatást nem érheti, aminek nincs értelme, de gyakorlatilag én úgy gondolom, hogy az egy nagyon téves eszme, hogy azt gondoljuk, hogy az állat is úgy gondolkodik, mint mi. Egészen másképp gondolkodik. Ha ő úgy érzi, hogy jobb helye van, száraz helye van, pihenőhelye van, kap enni, akkor ő jól fogja érezni magát, és nem azt nézi, hogy most ez az istálló mekkora, milyen eszközökkel nyeljük ki belőle a tejet, vagy milyen gép hozza a takarmányt. Az a fontos számára, hogy jól érezze magát, legyen enni, legyen innivalója, és meg tudjon szabadulni a tejtől, ami nyilván benne képződött, és feszíti. Tehát ilyen értelemben nem lehet ugyanazokat az igényeket támasztani, mint egy olyan állattal, amit azért tartunk csak, hogy simogathassunk, és ő visszanyalhasson. Azt látjuk, hogy a világban egyre kevesebb fajtával állítanak elő egyre több állati terméket, tehát szűkül a biodiverzitás, és nagyon sokan felhívják arra a figyelmet, hogy 100-200 évvel ezelőtt azért nem ez volt a helyzet, sőt, hogyha azt nézzük, 50 évvel ezelőtt is jóval több fajtával termeltek, mint amennyivel most. Sőt, ugye hibridekkel a baromfinál és a sertésnél hibridekkel folyik a termelés. Tehát az a célunk, hogy bemutassuk, hogy Magyarországon még van mihez nyúlni, a genetikai alapokra vigyáztunk és vigyázunk. Nem csak az őshonos fajtákra kell gondolni, hanem olyan veszélyeztetett fajtákra, mint például a magyar tarka vagy a magyar nagyfehér sertés, amelyből azért az elmúlt időszakban az állomány csökkent. És nagyon fontos az, hogy ezeket be tudjuk mutatni, ezekkel a fajtákra vigyázunk, fenntartsuk őket, illetve azokat a fajtákat, amikkel pedig nagy mennyiségben állítunk elő állati terméket, azokban a világ élvonalához tartozzunk. És hát ezeken a kiállításokon a legjobbakat láthatjuk, a legszebb őshonos állatainkat, illetve a legjobb olyan fajtákat, amelyekkel viszont nagy mennyiségben állítunk elő élelmiszert. Tehát az volt a célunk, hogy bemutassuk Magyarországon a közönségnek, a tisztelt közönségnek, hogy színes a paletta a fajtákat tekintve. Ha csak a MÁSZ-hoz tartozó tenyésztő szervezetek számát nézem, akkor 32 tartozik ide. Szarvasmarhában 10 fajta tenyésztő egyesület működik, a lótenyésztésben pedig 14 egyesület. Tehát van mire vigyázni,
van mire büszkének lenni, és bízom abban, hogy a jövőben is, amikor majd unokáink visszatekintenek a mi munkánkra, azt fogják mondani, hogy büszkék voltunk az őseinkre. Hogyha egy kicsit megnézzük magát a programot, akkor ott például 4 sárga lovat láttunk. Miért? Igen, mert a tenyésztő az generációkban gondolkodik, ezt mindig elmondjuk és felhívjuk a figyelmét, mert ha valaki megkérdezi például azt, hogy egy adott évben elégedettek vagyunk-e az adott évvel, akkor azt tudtuk mondani, hogy nekünk egy év azért az nem számít, sok évet nézünk, és generációkban gondolkodunk. És itt, amikor bemutatunk egy kanca családot, bemutatjuk mondjuk a nagyszülőt, a szülőt és az unokát, vagy az ivadékot, akkor látható az előrehaladás, bízunk benne, hogy látható, tehát egyre szebbek az állatok. És ezt akkor lehet igazán látványosan bemutatni, hogyha ott vannak ezek a szereplők, és egymás mellé tudjuk őket tenni. Ezért fontos az, hogy ilyen családokat be tudjunk mutatni. A magyar állattenyésztők tehát számos, a mi viszonyaink között jól termelő haszonállatot tenyésztettek ki, miközben megőrizték őseink örökségét is. A régi fajták pedig az utóbbi időben kezdenek felértékelődni, mert jobban bírják a klímaváltozást, igénytelenebbek, szabadtartásban is jól teljesítenek, ezért tenyésztőink a nemesítés folyamatában újra felhasználják őket.